először is be kell jelentkeznetek a horgászjegy.hu oldalra. Ugyanitt váltottátok a versenyzői engedélyt is, ide kell belépni felhasználó azonosítóddal és a jelszavaddal. A belépés után jobb oldalon a profil képetek mellett lenyitjátok ezt a kis nyilat, és itt vannak a versenynevezések, erre kell kattintani. A rákattintás után az új nevezés gombra kell kattintani, és ez feldobja nektek az összes rendszerben lévő országos bajnokságot. Ezek közül ki kell választanod azt a versenyt, amelyiken indulni szeretnél, ez most egy egyéni verseny lesz. Meglátod, hogy felül megjelenik a neved, utána pedig látod azt, hogy a versenyre a keretből eddig hányan neveztek, illetve a versenyszabályzatot látod alatta, egy linkkel megosztva, utána pedig a verseny konkrét kiírása olvasható. Itt nagyon fontos, hogy az e-mail címet adjátok meg mindenképpen, anélkül nem tudtok a versenyünkre regisztrálni, illetve a telefonazonosítótokat vagy telefonszámotokat, mert ez szükséges ahhoz, hogy tudjunk veletek kapcsolatba lépni, hogyha bármi változás történik. Ezt követően a nevezési díjat, hogyha elfogadjátok, akkor látjátok, hogy lehet kártyával, bankkártyával fizetni a nevezést, ekkor feldobja a fizetési panelt, amit beírjátok a kártyátoknak az adatait, és elvégzitek a fizetést. Amennyiben átutalásos számlát szeretnél kérni, mert egy egyesület vagy szövetség vagy bármilyen támogatót fizeti helyetted a nevezést, akkor a rendszeren kívüli gombra kell kattintani. Majd ezt követően kérlek, hogy a csaba.polyak@mohoz.hu e-mail címre küldd el, hogy a számlát milyen címre, adószámra állítsuk ki.